Üdvözlöm Önöket! Ma nem egy földrengést elemzünk, amelyet a Richter skálán mérnek, hanem egy olyat, amelyet TEU-ban, konténerekben és a hegemónia elvesztésében lehet számszerűsíteni. Egy geopolitikai rengést, amely csendben, de könnyűertelenül rázta meg Latin-Amerika gazdasági alapjait. Évtizedeken át a térség gazdasági architektúrája egy megkérdőjelezhetetlen axiómára épült. Mexikó volt a Csendes-óceán királya. Mexikó volt a kapu, a kiváltságos közvetítő, az Egyesült Államok nélkülözhetetlen partnere és a kötelező híd Ázsia felé. Manzanillo és Lázaro Cárdenas kikötői érinthetetlen csomópontok voltak a féltekei kereskedelemben. A rendszer stabilnak, öröknek tűnt. De 2024 novemberében ez az architektúra végleg megrepett. Peru, Égország, amelyet a vállalati médiában gyakran leneznek belpolitikai instabilitása miatt, végrehajtott Egilat Sendes, ám halálosan pontos manovert. Megnyitotta a csancai megakikötőt. Ezzel nem csupán egy új mólót épített, hanem egy teljesen új világrendet Dél-Amerikában. Ez nem túlzás, hanem száraztény. A mexikói nemzeti palota folyosóines a floridai déli parancsnokság irodáiban valódi pánik uralkodik. Miért? Mert csancai nem egészszerűen egy kikötő. Csancai a betonba és a célba öntott bizonyítéka annak, hogy a Monroe doktrína gazdasági változata meghalt. Ez az empirikus demonstrációja annak, hogy az Egyesült Államok által vezetett fejlődési modell, amely pénzügyi a doságra és jures ígéretekre épült, vereséget szenvedett a Kína által képviselt, kézzelfogható infrastruktúrára épül a modelltól. Richard Wolff savaival elve, itt az államkapitalizmus veri meg a neoliberális magánkapitalizmust annak saját hátsó udvarában. Mexikó számára ez nem egészszerű szok, hanem egzisztenciális krízis. Az ország mindent feltett a nearshoringra és az Egyesült Államokkal való alárendelt integrációra a témek keretében. A mexikói elitugi gondolta, hogy a földrajzi közelség Washingtonhoz életbiztosítás. Peru azonban kínai állami hajózási óriások finanszírozásával bebizonyította, hogy a gazdasági földrajz többet számít, mint a politikai földrajz. Egy olyan kikötőt épített, amely képes fogadni a világ legnagyobb konténerszállító hajóit és közvetlen útvonalat nyitott Shanghai felé, amelyel 10 nappal csökkentette az utazási időt, ezzel Peru egészszerűen átugrott a Mexikót, egy csapásra irrelevansá tette a mexikói kikötőket a dél-amerikai ázsiai kereskedelemben. A kontinens kapuja 4000 kilométerrel délebbre tolódott. Ebben az elemzésben részleteiben fogjuk szétszedni ezt a konfliktus. Megnézzük, hogyan próbált Mexikó válaszolni saját fegyverével, az energiaszuverenitással. Beszélni fogunk az olajszállítások visszafogásáról, az Egyesült Államok nyomásáról, amely Mexikót arra kényszeríti, hogy zárja ki Kínát, miközben Peru kitárja kapuit. Ez megértjük, miért sír csendben Chile, miközben Brazília már a vasútvonalait tervezi, hogy az Amazonas túloldaláról a perui Csendes óceánra jusson. Ez az Egyipoluszú korszak vége az Andok térségében, ez egy új, nyers erőforrásokért és logisztikáért vívott csata kezdete. Tegyük félre a diplomáciai retorikát, és beszéljünk fizikáról. A marxizmus-materializmus és a globális logisztikában az anyag uralkodik. A mexikói gazdasági minisztériumot megbenító szok nem ideológiai, hanem operatív kérdés. A különbségek között, hogy valaki hatalomvági logisztikai gyarmat egyetlen számban szorítható. Szerintem 8 méter. Ez Chancay természetes merülési meliség. Unalmas technikai adatnak tűnhet, de valójában ez a guillotine, amely levágta a mexikói kikötői hegemónia fegyet. Ahhoz, hogy megértsek, mit jelent ez a 17,8 méter. Először meg kell ismerniük az óceán új urait. A AAA osztályú hajókat és az ulcíveket, az ultranági konténerszállító monstrumokat. Ezek nem hajók a klasszikus értelemben. Ezek úsóvárosok.
18 21 124 kontener felet iskepese krakomány dvini egietlen testben. SS a kults a Kínai kapitalismus logistikai föleniehes. Minel több kontener sufolnak egietlen hajo test be annal alatson jab az egi kontenere jutos salita si költseg, tista meret gazdasagosag a toke imádja az ilien matematikát. Csak hogy ezeknek a leviatánoknak van egi halálos problémájuk, melivízkel nekik. Ha megpróbál segíteljesen megpakolt triple et bevinni Manzanilloba vagi Lázaro Cárdenasba, akkor a hajo egi seruen. Leul. Fennakad, feneket A Mexikoi kikötök nagirese a 20. Századi neoliberáliskor sakralet tervezve 15-16 méteres merülészel, papíron ez szoknak tűnik. A valóságban, amely asiai orja szokhoz képest ez kevés. Ez azt jelenti, hogy a hajótársaságoknak drága és hatékonytalan trükkökhöz kell folyamodniuk, részben kirakodnak más kikötőben, átraknak, vagi kisebb hajókat használnak, amelyek kontenerenként drágábbak. Minden megoldás ugyanoda fut ki. Mexiko logisztikája drágább, lassabb és kevésbé versenyképes. Most nézzék Perut. Kínai állami finanszírozással és kínai mérnöki kapacitással az andoki partot szó szerint átformálták, és megépítettek Dél-Amerika első olyan kikötőjét, amely eleve arra született, hogy a legnagyobb hajókat 100%-os tereléssel fogadja. Ez az a pro-technikai különbség egi egész világrendet dönt meg. Mert ha egi hajó Shanghaiból telepakolva elindul, ez megállás nélkül közvetlenül Csankaiba fut be, nincs szatrakás, nincs időveszteség, nincs szükkerestmetszet, ez strukturális versenyeloni, nem marketing. Mexiko ugi működik, minta analóg infrastruktúrával próbálna digitális világban túlélni. Peru pedig kínai pénzzel, egiból a tengeri optikai kábelre ugrott. Ez itt jön a második ütés, az, amitől a mexikói exportőrök igazán retegnek az idő. A dél-amerikai ázsiai útvonal sokáig logisztikai kínzás volt. Egi Chile Japonia, egi kolumbiai káve, egi perui rez szállítmány gyakran északra kényszerült. Mexiko, Kalifornia, átrakás, majd a csendes óceán. Összesen 35-45 nap, a Shanghai közvetlen kapcsolat és 23 napra nyomzsele. Majdnem 2 hét különbség. A globális kapitalizmusban az időtöke forgási sebesség. Ha 10 nappal korábban fizetnek ki, az 10 nappal korábbi úsra befektetés. Ha a termék romlando, solo avocado, hús, akkor 10 nappal frisseben a piakra. Ez a frissesség pénz. Itt válik a sok brutálisan kezelfogatóvá Mexiko Samara. Michoacán és Jalisco avocado termelőinek reszketniük kellene. Mert ha Peru képes ugyanazt a terméket gyorsabban, olcsóban nagyobb hajókkal eljutatni a kínai fogyasztóhoz, akkor Mexiko földrajzi előnye egészségűen elpárolog. Richard Wolff ezt úgy mondaná, a technológia és az infrastruktúra képes lenulázni a földrajzi előnyt. Mexiko hit a közelség mítosában. Peru, mivel messzebb volt, kenitelen volt innoválni, és ezzel létrehozott egi logisztikai feregliukat, amely az andokat közvetlenül a kínai gazdasági gravitációs mezőhöz köti. De van itt valami megmeljebb rendszerszintűbb. Nézzék meg magát a kikötőt. Kansai okos kikötő. Automatizált daruk, teljesen elektromos járműflották, privát 5G hálózatok, ez minden algoritmusokkal vezérelt, mesterséges intelligenciával optimalizált működés. Ezzel szemben Manzanillo és Lázaro Cárdenas vegyes modellekben üzemel, több magánkoncesziós szereplő, szakszervezeti konfliktusok, hibridebb technológia, bürokratikus dugok. Itt látják az államilag tervezett, összehangolt modell fölenyét a szetordelt magánkoncesziós rendszerrel szemben. Amíg Mexikóban azon vitatkoznak, ki fogja jövőre kikotorni a csatornát, addig Kína Csankaiban 50 évre előre épített meg a jövőt.
Es enek eredmenje egi už logistikai világrend, a haben spoke model. Chansai les anap adel Amerikai rendszerben. Chile kikotoi Ecuador, Colombia kikotoi pedig boligo kavalnak, amelyek kisebb hajókkal hordják fel a rakomanit Perui központba, ahol aztán anyja hajóra kerül, ez iráni Ázsia. Mexiko pedig, Mexiko kikerül a paljáról. A kereskedelem, amely korábban ez szakfele gravitált, most delen marad. A toke áramlás elkerüli a mexikói vámokat, ez az amerikai közvetítést. Ez nem verseny, ez a régi infrastruktúra programozott elavulása. Ez most jön a kérdés, mit csinál egi állam, amikor rájön, hogy technológiailag nem tud versenyezni. Erről játszik. A következő részben pontosan ezt fogjuk látni. Mexiko hogyan próbálvala solni a šancai megalásta tásra, aniers geopolitika fegyverevel az olajal. Mert a történelem dialektika jában a logistika fontos, de az energia a suverenitás. Most lépjünk át a logistikáról az energiára, mert itt válik igazán nyerse a hatalomjátéka. Egi kikötő lehet bármilyen modern, lehet telerobotarukales mesterséges intelligenciával, de nincs maniaga teherautókban, ez nincs arama halozatban, akkor az egész csak draga betones a cel, ez Mexiko pontosan tuta. Amikor világos a vált, hogy Chancai logisztikai szinten legjosetetlen Mexiko nem úgy kikötött kezdett építeni, már keso volt. Ehelyett azt a fegyvert vette elő, amely meg mindig a kezében volt az energiát, én ezt hívom a diplomáciának. A geopolitikai hírszerzési jelentések egi kritikus pillanatra mutatnak rá. Pedro Castillo bukása ez Dina Boluarte hatalomra kerülése után Mexiko csendben, de könyörtelenül korlátozta a kedvezményes energetikai együttműködés Peruval. Peru strukturális gyengesége halálos. Van nyersoladzsa, de nincs elég finomító kapacitása. Dieselre és benzínre importra szorul, hogy a gazdasága egyáltalán lelegezni tudjon. Mexiko ezzel szemben anegedikát alakulás energiasuverenitási politikájának köszönhetően újraélesztette a finomító rendszeret, dos bokas működik, a Pemex állami kontroll alatt van. Amikor a diplomáciai kapcsolat megromlott, Mexikóban nyújtotta a számlát, elzárta a capot, az üzenet brutálisan egészszerű volt. Gratulálunk az új kínai kikötőhöz. Most sok szerencsét az olcsó dízelhez, amivel működtetni tudod. Ez a szimmetrikus gazdasági hadviselés. Mexiko bebizonyította, hogy meghaelizveszíti a logisztikai csatát. Képes megfojtani vagi legalábbis drágává tenni ellenfele működési láncát. Ez annak a kíméletlen emlékeztetője, hogy infrastruktúra energia suverenitás nélkül csak egi óriás agyaglabakon. De az igazi tragédia a történelmi elszalastot lehetőség nem az olajban van, hanem az ezüstben. Figyeljenek erre az adatra, mert ez magyarázza meg, miért marad Latin Amerika szegény annak ellenére, hogy gazdag. Mexiko a világ legnagyobb ezüst termelője. Peru a második vagy harmadik ettől függően, együtt a globális kínálat több mint 30%-át kontrollálják, az ezüst pedig nem egyszer. Az ezüst a globális energetikai átmenet pótolhatatlan alapanyaga, nincs napelem ezüst nélkül. Nincs fejlett elektronika ezüst nélkül, nincs zöld forradalom sem Washingtonban, sem Pekingben az andok ez a Sierra Madre ezüstje nélkül. Ha Mexiko és Peru ostali tudattal, ez regionális szolidaritással gondolkodna, holnap létrehoznák az ezüst OPEC-jét, megatározhatnák a világpiaci árat. Azt mondhatnák a Teslának, az Apple-nek és a kínai napelemgyártóknak, ha kell az ezüstünk fizesetek valódi árat és adjatok technológiát, térdre seríthetnék az ipari világot. Ehelyett mit tettek, összevestek. A mexikói erőforrás nacionalizmus és a perui instabil neoliberalizmus setverte az ezüst kartel lehetőséget.
a heljet, hogi egiot sakmanjolnak, kiaze saki globaliskos pontokat, egi masal verseniesnek. Es az, amitatilio boron perifericus megostoca gatkanak neves, a transnationalis toke, Kanadai, Amerikai, Kinai, nevet. Olson vestsik a perui ezustöt, mert lima genge esgörske spens revansyksege. A Mexikoi ezustöt piaci felte telekelva saroljak, mert nins egiseges alami monopolium. Itket failestesi model frontalis ütközeset latjuk. Mexico Claudia Scheinbaum alat eroforras nationalismust probal, litium, bania sati concesiok, politikai niomaskia korlas. Peru chanchajarne kabana logistikai neoliberalismust valastotta, seles retarta capuit a Kiinai toke elot, es atadta apart kultsait. Azeredmeni faidalmas paradoxon, Peru rendelkezik a jövo kikötöjevel, denem kontrolalia semaz energiaját, semaz asvani kintseit. Atjaro hazavalt maso gazdagsaga samara. Mexico elenorzi a zeroforasaites az energiaját de kis sorulda 21 shazadleg fontosab kereskedelmi utvonala rol, mindketo vesit es az egetlen giostes az imperialista toke, a karcilagos savos, a karvörös zaslo ala terkezik, a kovetkez oresben belepönka biston sagi sabdaba, megnezük hogyan reagalt az egesult alamok Peru, Arula Sara, es mikent probalia Mexikot esa krendore veteni, miközben Kínata karja kizárni a nemzetbiztonság esa fentanyl ürügievel. Most érkezünk el a biztonsági szabdához, ahhoz a ponthoz, ahol a földrajz dialektikája kegyetlen ironiává válik. Az a közelség az egészült államokhoz, amelyet Mexiko évtizedeken át stratégiai áldásnak hit mára a ketrecébe vált, a kancai sok itt leplezile az amerikai birodalomkép mutatását, Washington brutalis nyomast gyakorol Mexikóra, Claudia Sheinbaum kormánya állandó mikroskop alatt el, minden konténert, ameli Manzani Joban Vagi Lázaro Cárdenasban partra kerül, adea a CIA es az amerikai vámhatóság figyel. A hivatalos narratíva a fentanyl, de a valósága Kína feltartóztatás. Az üzenet egyértelmű, ha Mexiko a tíme krese a kamaradni, akkor be kell zárnia a hátsó ajtót a kínai áruk Nem engedheti, hogy Kína Mexikót ugródeskaként használja. Ennek következménye van memeleszek, koncesziók felülvizsgálata és a pekingi kapszolatok lehutése. Mexikónak fel kellett áldoznia a kínai befektetéseket, hogy megőrizze a jó viszonyit az északi szomszéddal. Mexikó ma nem kereskedelmi csomópont, hanem geopolitikai ellenőrzőpont. Ez most nézzék Perut, 4000 kilométerre Texas határától. Lima kívül esett Washington azonnali pánikzónában, miközben az Egyesült Államok a Rio Bravo menten orködött, Kína hátulról, szemben belépett az andokba. A távolság szabadságot adott Perunak. Szabadon aláírhatta a szerződést a kínai állami hajózási óriásszal. Átadhatta a kikötői szuverenitást, és fogadhatta a milliárdokat, mielőtt a déli parancsnokság egyáltalán reagálni tudott volna. Ez a végző paradoxon. Mexiko a preferált partner, akinek nincs választási szabadsága. Peru periféricus szereplő, akinek éppen a periféria adott autonómiát. Ez a dinamika már most átrajzolja a befektetési térképet. A kínai elektromos járműgyártók, mint a BYD Vagi a Kerry, egyre inkább csáncai különleges gazdasági övezetére figyelnek. Miért mennének Mexikóba, ahol Trump Vagi Biden szankciói fenyegetnek, ha Peruban serelhetnek össze, és onnan egy cucctechnológiás logisztikai központból láthatják el egész Dél-Amerikát. Peru-Kína kereskedelmi hídfalává válik, miközben Mexikó az Egyesült Államok védőfala lesz. És ez a földrengés nem áll meg Peru határainál, nézzünk délre és keletre, Chile csendes valszakban van.
Harminke venat neoliberalismo del mintagiermeke volt. Busque Valparaiso e San Antonio kikotoire. Ameliek, asia kapujakent, hirdetek magukat. Kansai est a narrativat meg semisitete. A chilei elemzoktujak. Kikotoik sekeliek, ele regedetek es štrajkok sujak oket. A perui mega kikoto feeder serebe tasicia chilet. A chilei aruki seb hadjokon peruba kenisherul. Hogiot kerulion fel akinai oria sokra. Es nemca gazda sagi, hanem psychologiae vere segis. De avalodi tectonicus elmos dulas, keletrol jön. Brasilia ebret. Brasilia a világ eleska mrája, soja, hús, kukorica. Törten elmileg az Atlanti oceánra nezet, vagi a Panama Chatornán kerestul exportalt, ameli de facto Amerikai elenorzes alat al, Chanchaya zonban feltöri est a ketrecet, ujailed a bioceani folioso alma, vasut es uthalozatok tervei suletnek, ameliek as Amazonas es as andok a celesevel közvetlenül a peruicendes oceanhos kötika Brazil agraripart. Képzeljekelest Kína elelmes es biston sagi sempont bol. Kína többé nem fög a Panama csatornától vagi az amerikai haditengerészet által ellenőrzött útvonalaktól. Brazília termoföldje, Perui kikötő, kínai hajó, Shanghai, egizárt kör. Teljes stratégiai autonómia a BRICS blok számára. Washington számára ez rémálom. Mexiko számára pedig a végszó felismerés. A világa háta mögött szerveződik újra. Miközben Mexiko vámokról vitázott Washingtonnal, Peru és Kína új vonalat húzott a terkepre, amely összeköti az Atlanti Brazíliát az Ázsiai csendes óceánnal. Az észak-amerikai kontinens nézové válik. Ez igazolja az elemzés központi tételét, a toke az eficienciát keresi, esma est az államkapitalizmus biztosítja, nem az amerikai biztonsági retorika. A politikai földrajz Mexikot tette központtá, a juannal finanszírozott gazdasági földrajz kimondta, az új központ Chancay. A záró részben eljutunk az ítélethez. Megkérdezzük a legkellemetlenebb kérdést. Kinek a hasznára válik mindez valójában? Ez mi az ára ennek az fejlődésnek, a munkásostáli samára Mexikóban és Peruban egyaránt. Elérkeztünk az ítélethez. Megnéztük a technológiát, az energiát és a geopolitikát, de marxistaként fel kell tennünk a legkellemetlenebb kérdést. Ki nyer valójában ezen az egészen? Peru ünnepli Chancayt, Mexikó a központi szerepelvesztését kisolja, de a Hogi Richard Wolf figyelmeztet, ne keverjük össze az infrastruktúrát a felszabadulással. Chancay mérnöki csoda, igen, de nem perui kikötő. Ez a döntő pont. Chancay a kínai állami hajózási óriás kizárólagos üzemeltetésében áll, egi de facto szuverén enkláve Dél-Amerika csendes óceáni partján. Peru nem felszabadult, hanem gazdát szerelt. Az IMF és Washington helyett átvette a kínai fejlesztési bank és Peking. Ez az, amit neokolonializmusnak nevezünk kínai sajátosságokkal. Az infrastruktúra látványos, gyors, hatékony, valódi dolgokat épít. Dia strukturális kiszakmányolás logikája nem változik. A logisztikai hatékonyságból származó többletérték nem lima dokmunkásainak sebeben landol, nem az andoki iskolákat és kórházakat finanszírozza. Ez a többletérték visszaáramlik Shanghaiba, Hogi finanszírozza a kínai toke következő terjeszkedési ciklusát. Peru egi luxusfolioszóvá válik. Amelien keresztül Dél-Amerika gazdagsága kelet fele áramlik. Mexikó számára a tanulság megsötétebb. A Chancay sok egi 30 éves stratégiai kómavege kellett volna legyen. A mexikói elit egyetlen lapra tett fel mindent a földrajzra. Azt hittek, Hogi az egyesült államok közelsége örök jólétet garantál, hittek Hogi a temek egi örök hazaság. Chancay azonban bebizonyította, Hogi a 20. században a technológia és a toke újraírja a térképet.
Peru negyezer kilométerrel távolabbról mesterséges közelséget teremtett Kínával. Mexiko elonje eltűnt. A közelség az imperialista központhoz ma már nem jólétet jelent, hanem stagnálást állandó megfigyelést. Az Egyesült Államok nem tudott Mexikónak olyan transformatív projektet kínálni, mint Shanghai. Nincs meg hozzá a pénze, nincs meg a hosszú távú állami víziója, ez a magantoke je túl gyáva és rövidlátó ahhoz, hogy 50 éves infrastruktúrában gondolkodjon. Kína betöltött az amerikai hanyatlás által hagyotort. Mexiko pedig egi hanyatlós szomszéd iránti lojalitásból kimaradt az ügyvilágrendegyik legfontosabb projektjéból. Az eredményi egész széttöredezett Latin Amerika, amely lefele tartó versenybe kenniserül. Mexiko biztonságot, határőrizetet és olcsó munkaerőt kínál az Egyesült Államoknak a närsoringert szerepe. Peru területi szuverenitást és deregulációt kínál Kínának az infrastruktúráért szerepe. Mindkét ország a legmagasabb ajánlatot tevő birodalomnak árulja magát. Egyik sem épít önálló szuverén projektet. Pedig képzeljenek el egy másik forgatókönyvet. Képzeljék el az egészség erejét. Ha Mexiko és Peru nem egymással harcolna, hanem összehangolna erőforrásait. Ha az ezüstöt, az olajat és a logisztikát közös alkupozícióval alakítanák, ha létrehoznak az ezüstopekjét és kimondanak, ezüst nélkül nincs globális energetikai átmenet, ha közösen szabnak meg a feltételeket a csendes óceánon, terdrekenyszerítetnek az ipari világot, a történelem alanyai lehetnének nem tárgyai, de a valóság más, Peru meglepi Mexikót, Mexiko blokkolja Perut, miközben a testvérek egymással küzdenek, a régi és az új birodalom egyaránt viszi az erőforrásokat. Ez a csancai valódi tanulsága nem egy kikötőről szól, hanem arról, hogy amíg Latin Amerika megosztott marad, addig mindig mások építik meg a jövőjét.